hitlépéseit, ugye Isten rendeli el az életünkbe. Isten odaadja az újjászületésnél azt a mustármagnyi hitet, amely a hegyeket tudunk mozgatni, de ma a magasabb fokú hithez szeretnék egy pár lépést nektek elmondani, amely segíteni fogja a hitbeli fejlődésünket és növekedésünket. A Márk evangélium 5:28 azt mondja, ha csak a ruháit illethetem, is meggyógyulok. Ez az asszony valójában megvallotta azt, amiben hitt, és amit kimondott, be is következett. Tehát a Róma 12:3 azt mondja, hogy Isten adta kinek-kinek a hit mértékét, és a második Korintusz 4:13 azt mondja, hittem és azért szóltam. Hát mit szóltok? Miben hisztek? Néhányan a kudarcaitokról, a gyengeségeitökről beszéltek, és ez rabságban tud tartani titeket. Hát a Példabeszélek 6:2 azt mondja, hogy fogságba estél a szád beszédével. A világban úgy szoktuk meg, hogy amit látunk, hallunk, érzékelünk, arról beszélünk. A szívünk teljességéből szól a szánk, és bennünk Krisztus értelme kell legyen. Valójában a vereség és a kudarc nem tartozik Istenhez. És amikor bajba kerülünk, akár a testünket, az anyagiakat, a kapcsolatainkat illetően, akkor a hiba nálunk van. Itt valahol mi ronthattuk el. Nagyon sokan nem is ismerték meg a bibliai hitet, de akik még meg is ismerték, nem gyakorlatoztatták magukat, a hit cselekedetének a hiánya volt az életükbe, és nem tanulták meg a hitet, hogy a nagyobb van bennük, és Istennel minden lehetséges. Valójában a betegség és a problémáknak a legyőzésének a kulcsa, a szívünk hite és a szánk megvallása. Minden itt dől el, ennél a két dolognál. A fejben kezdődnek el a dolgok, a sátán megkísért minket. Valójában a szánk milliómossá vagy koldussá tud tenni minket, vagyis nagyon szegényé, vagy egészségessé vagy betegé tud tenni, és akár a szánk által fogolyá válhatunk, de akár szabaddá is lehetünk. A hitünk soha nem fog magasabbra emelkedni, mint a szánk beszéde. A gondolatok jönnek és mennek, de nekünk örködni kell felette. Nem tudjuk megakadályozni, hogy jöjjenek rossz gondolatok, mert e világ istene a fülünkbe sugdos, de nem szabad engedni, hogy fészket rakjon a fejünkön, valójában az elme a lélek kapuja, de nem mindegy, hogy milyen gondolatokat engedünk be a lélek szintjére, amely megmérgez, betegé tesz minket. A bibliai hit megvallása az valóságot hoz elő. Persze van, akinek a negatív hitben van hite, és nagyon gyorsan tud működni. Nagyon gyorsan működésbe tudja hozni. Miért? Mert erre épült ki az egész élete. A negativitásba hisz az illető. Mi pedig Krisztus Jézusban, Istenben való hitben hiszünk, ami meg tud eleveníteni, meg tud gyógyítani, amely bővölködést tud hozni, változást tud hozni az életünkbe. Tehát a hitünk megvallása, a bibliai hit megvallása, amely előszólítsa azt, ami nincs, vagy ami halott, ahhoz szól, hogy elevenedjen meg, ugye, akár egy beteg testrész is. Tehát merjünk hinni, és legyen hitünk a saját szavainkba. Ez oké. Hogy van hitünk a saját szavainkban, de milyen szavakat beszélünk? Milyen szavakat szólunk mi? Legyen hitünk a saját szavainkban, de az legyen építő jellegű, hittel teljes. Ahogy hinnünk kell, az a hitnek egy kizárólagos törvénye. Tehát a hit nem lehet hitetlen. Lehet, csak akkor éppen nem azt éred el vele, amit szeretnél. A szánkból elő kell jöjjön a hit, elő kell törjön. A szánkból erőnek, hatalomnak kell jönni. És mi felett? A betegségek, a hiányok és a démonok felett. Az 1 Timóteus 6:12 azt mondja, hogy harcold meg a hitnek a szép és jó harcát, és nyersd el az örök életet, amelyre elhívattál, és szép vallástétellel vallást tettél sok bizonság előtt. Tehát előttünk egyetlen egy harc van, és az a hitnek a harca. A hit az ige megértésével növekedik. Amikor az igét a szánkra veszünk, ugye az élő igét, akkor Jézussal együtt járunk, hisz ő maga az ige. Ez kezdetben van az ige, és az ige van a Istennél. És a János Evangélium 1:14 azt mondja, és az ige testet öltött, és lakozik mi közöttünk. Tehát
egy magasabb hitszintre szeretnélek elvinni benneteket, de ha nem értjük, hogy mit ad nekünk a megigazulás, akkor nem is tudjuk birtokba venni. Ha nem tudjuk, ha van egy örökségünk, és ott hagyjuk a bankba, és nem megyünk érte, és hát ki az, aki ott hagy egy örökséget, ugye? Hát nem hiszem, de ha nem tudod, hogy van, attól még ilyen is halhatsz. És ülhetsz a sötétben, annak ellenére, hogy ülhetnél világosságban is. Nekünk világosságban kell járni, és szeretnék hét lépésben egy kicsit egy magasabb fokú hitszinthez vezetni ma téged. Tehát nézzük az első lépést. Ismernünk kell Isten igéjének a sérthetetlenségét. Isten mindig a Szentírás által, ugye az ige által most szól hozzánk. Bár régen íródott ez a csodálatos könyv, a könyvek könyve, a legigazibb könyv. Ebből meríthetünk, ebbe benne van minden csodálatos dolog, hogy hogyan éljünk, hogy hogyan szeressünk, hogyan járjunk az Úrra, hogyan viselkedjünk a szüleinkkel, egyáltalán hogyan gyarapodjunk, hogyan vegyük el a gyógyulásunkat. Ez egy olyan csodálatos könyv, amelyhez hasonló nincs a világon. Tehát Isten igének a sérthetetlenségéről beszélek ma, Isten mindig szól hozzám. A Zsidó levél 4.12 azt mondja, hogy Istennek igéje élőható és élesebb minden kétélő fegyvernél, és elhat a szellemnek, a léleknek, az izeknek és a velőknek a megoszlásáit, és megítéli a szív gondolatát és szándékát. Megítéli, képes az ige. Tehát az Isten az igén keresztül szól hozzád és hozzám. Az ige az nagyon fontos az életünkben, mert az ige egy útmutató, egy útjelző, hogy az úton maradjunk, hogy Isten útmutatását kövessük, és mindig az egyenes úton tart minket az ige. Csodálatos Isten igéjét megismerni, és azon gondolkodni akár. A második lépésünk a megváltás. Hisz az ige által kerülsz ugye ebbe a magasabb rendű csodálatos családba, hisz a legmagasabb rendű családjába, El Shaddai családjába kerülünk be, mindegy, hogy grófi, báró vagy akár egy alacsonyabb rendű családból jöttünk, a megváltás által a legmagasabb rangú családba, Isten családjába kerülünk be. Tehát az embert Isten az újjászületéssel átviszi az ő országába. Azt mondja, hogy a sötétségből a világosságra, az ő szerelmes fiának az országába, hisz Jézus ott van. Kolossze első fejezet 12-14. Aki megszabadított minket a sötétség hatalmából, és által vitt az ő szerelmes fiának országába, kiben van a mi váltságunk az ő vére által, bűneinknek bocsánata. Jelenések könyve 12-11. És ők legyőzték azt a bárányvérért, és a bizonságtételük beszédéért. A sötétség a sátán ország, ezt mindannyian tudjuk, Jézus vére, ami győzelmünk alapja. A sátánnak nincs joga, hogy uralkodjon Krisztus testén. Nincs joga, hogy uralkodjon rajtad, csak ha te megengeded. Azt te engedted be, és én? Ha bennünk van az aggodalom, a kétség, a félelem, a betegség, a tünet. A harmadik lépés, ugye, ismerjük meg Isten új teremtésének valódiságát. Jézust, ahogy elfogadtuk Úrnak és megváltónak, ugye minden újjá lett. Persze kívülről úgy nézünk ki, mint amikor újjászületünk, de belülről valami csodálatos dolog elkezdődik, amikor Istennel együtt kezdünk járni. Birtokba kezdjük venni az örökséget. Az örökségünknek az első lépése ugye az újjászületés, és örök életet kapunk. Nincs a sátánnak már joga hozzánk. Persze még annyira kicsik vagyunk az Úrban, hogy nem igazán tudjuk ezt az igazságot sem felfogni, sem megcselekedni. Tehát Isten gyermekévé válunk, és jogunk van az örökségre. Jézus a hitünk szerzője és bevégzője. Jézus mindent megadott nekünk, illetve mindent elvégzett, ami által mi beléphetünk ebbe az örökségbe. Efézus 2.10 azt mondja, mert az ő alkotása vagyunk Jézus Krisztusban, teremtettén a jó cselekedetekre. A következő lépés, hogy valóságos igazságunk van Krisztus Jézusban. A Róma levél 3. fejezet 23-as igéje azt mondja, mert mindannyian vétkeztek és szükölködnek Isten dicsősége nélkül. Hát Isten igazsága vagyunk.
Istennek az igazsága kijelentetik hitben, ugye? Azért tanítjuk nektek a bibliai hitet. A bibliai hit az nem a látás szerint való hit. A természetes világban, amit látunk, ugye? Hiszem a látom. Azok a boldogok, akik nem látnak és hisznek. Ez a bibliai hit. Jézus Krisztus ezt a fajta hitet tanította a tanítványainak. És ez a bibliai hit, ami nem látja, de előszólítja azt, ami nincs, vagy ami halott, ahhoz szól hozzá, és megelevenedik. Tehát kétfajta hittel élünk itt a világban. Van egyrészt a természetes emberi szintű hitünk, amit látunk, amit érzékelünk, és azt szerint beszélünk. És van a bibliai hitünk azoknak, akik már megismerték Isten csodálatos igazságát, akik újjászülettek, és ők hitben járnak. Mert ugye megismerték az örökséget, és nem hitetlenkedünk Isten igéje iránt. Bár néha a keresztények így is kétségbe tudják vonni, hogy vajon Isten akarata a gyógyulásom? Vajon Isten akarata, hogy ne bukjak meg a vizsgán? Vajon Isten akarata, hogy boldog legyen a gyerekem? Vajon Isten akarata ez vagy az? Hát persze, minden jó és szép, Isten akarata. És ha nem ismerjük Isten igéjét, akkor meg tudjuk kérdőjelezni az ő igazságát. Ezért mondja a Szentírás, hogy mi legyünk Isten igazsága. Krisztus Jézusban azt mondja, mindnyájan vétkeztek, és szűkölködnek Isten dicsősége nélkül. Isten dicsősége az maga egy fény, egy kinyilatkoztatás, egy megvilágosodás. Isten meg tudja nyitni a szellemi szemeinket, és a szellemi füleinket, és a szívünket. És mit kapunk? Isten szélességéből, hosszúságából, mélységéből kijelentés, bölcsességet az ő akaratáról. Ezért van szükségünk arra, hogy ismerjük meg a teljes igazságot, és megismerjük az igazságot, és a szabaddá tesz minket. A Róma levél 5.17 azt mondja, mert ha egynek a bűnesete miatt uralkodik a halál az egy által, sokkal inkább az életben uralkodnak az egy Jézus Krisztus által azok, akik a kegyelem és igazság ajándékának bővölködésébe részesültek. És az a kegyelem, amit a fiú által kaptunk, kegyelemből tartattunk meg hit által, és ez az igazság ajándéka. Az igazság ajándéka az, hogy Isten nem tulajdonítja már bennünk a bűneinket. Megváltottak vagyunk, és bővölködésben részesülünk. Ismernünk kell az igazságot. A kegyelem és a megigazultság az egy csodálatos ajándék. Isten ajándék a kegyelem, az azt jelenti, hogy mi nem tettünk azért semmit. Természetesen a megszentelődésben tehetünk valamit magunkért, hogy letegyük végre azokat a bűnös gondolatokat, a rossz cselekedeteket, a haragot, a paráznaságot, a nehezteléseket és minden egyebet. De a kegyelem nem arról szól. A kegyelem arról szól, hogy Isten ajándéka, és ezért nem kér semmit. Ez az ő ajándéka, a számunkra, az emberiség számára. Tehát a kegyelem és a megigazultság egy ajándék Istentől. És ebben élni kell, azt nem tudjuk, hogy mi jár nekünk, akkor sajnos hitetlenségbe eshetünk, mert nem tudjuk megítélni, nem tudjuk a jó és a rossz közti különbséget megítélni. Ha ismerjük az igét, ismerjük a Szentírást, tudjuk, hogy hogyan kell élni, tudjuk, hogy mi jár nekünk, akkor el tudjuk fogadni. Tehát hitből fogadjuk el az újjászületést, hitből fogadjuk el a gyógyulást, a bővölködést, az igazság szabaddá tesz. A hit hallásból, a hallás Isten igéből. Az igét hallod, bármilyen ékes szólással jöhetnék ide hozzád, azzal nem igazán tudnálak lecsendesíteni, és nem lennél éhes tőle. Nem vágyakoznál vissza, nem vágyakoznál Isten hamisítatlan teje után, az élő ige után. De az élő ige mindannyiunkat ugye újjá tud születtetni, bővölködtetni tud, ki tudja nyitni a szemünket, és az ige tud fejleszteni mindannyiunkat. A következő lépés, ez egy csodálatos lépés, a Szent Szellem az, aki bennünk van. Az 1 János 4:4. Először is az ige által újjá születtünk. Jön valaki és prédikálja Isten igéjét. Isten hallod az igét, és hit támad a szívedbe. És tetszik neked ez az ige hirdetés bolondsága. Mert mi bolondok Krisztusért, ugye? És azért, mert hogy a bölcseket is megszégyenítsük. Mi bolondok? És mi erőtlenek, hogy az erőseket megszégyenítsük. Az ige hirdetés bolondsága által hallod Isten igéjét. Csodálatos.
Jézus meghalt értünk. El is fogadod, hit van a szívedben. És tudjuk azt, hogy Isten igéje hatalmas feltámadást tud okozni az életünkbe, és hozni. És nekem hatalmas örömet hozott. Túláradok, földön túli boldogságot. Úgy éreztem, hogy mindenkit magamhoz akarok ölelni. És miután Szent Szellemmel betöltekeztem, azt akartam, hogy mindenkivel ez történjen a családomba. És a szeretteim körében. Így van ez ma is. És amikor a nagyobb, az egyenes négy, nagyobb az, aki bennünk van, mint az, aki a világban van. És a II. Korintus 6.16 azt mondja, mert ti az élő Isten temploma vagytok, amit Isten mondta, lakozom bennük és közöttük járok, és leszek Istenük, és ők népem lesznek. Vagyis a Szent Szellem már nem a földi szentek szentjében van, nem ott lakik, amikor Jézus azt mondta, hogy elvégeztetett, akkor a Szent Szellem kiszabadult a világba. És Jézus mielőtt elment volna, azt mondta, hogy elküldöm nektek a vigasztalót. Elment, hogy helyet készítsen, és maga helyett elküldte a vigasztalót. A csodálatos Szent Szellemet. Anélkül mindannyian szegényebbek lennénk, ha ő nem lakna bennünk. És ugye nem tudjátok-e, hogy a ti testetek, a bennetek lakozó Szent Szellem templom, amelyet Istentől nyertetek, és nem a magatoké vagytok? Jézus azt mondja, hogy én vagyok a szőlőtő, ti a szőlővesző. Ha egy fára nézünk, nem mondhatjuk azt, hogy az ágak nem tartoznak hozzá. Mondhatod? Nem, egyáltalán. Mert az egész egy. Mi vagyunk Krisztus Jézus gyümölcstermő része. Tehát minden lehetséges, ez a következő lépés, aki hisz, és munkába állítsuk a Szent Szellemet. Ő ad vezetés, bölcsességet, oly sokan akartok bölcsességet, lehet, hogy sok helyen keresitek, csak éppen nem itt. Össze kell hasonlítani a jelenünket, a cselekedetünket azzal, hogy mi van itt leírva. És meg fogod látni, hogy hol az igazság. Lehet, hogy a kettő között. Lehet, hogy még nem találtad meg önmagadat a Szentírásban. Meg kell keresned. Benne van, hogy hogyan viselkedjen egy férj, egy feleség. Hogyan tiszteljük a szüleinket. Benne van minden, hogy hogyan imádjuk Istent, és hogyan dicsérjük Istent. Tehát itt van az igazság. Ez az igazság könyve, a Szentírás. Ha forgatjuk, életet nyerünk belőle. És ha el nem távozik egy törvénynek könyve a szántól, akkor jó szerencsések leszünk minden úton. És ki fog hozni minket minden fóbiából, minden viszályból, minden nehézségből, minden gyengeségből. Le tudjuk vetkezni. Amikor összehasonlítjuk magunkat ebben a csodálatos könyvben, amit ír ránk nézve, hogy hogyan tegyünk és hogyan viselkedjünk, és mi próbáljuk azt utána megcselekedni, persze nem próbálni kell, hanem meg kell tennünk, hisz a hit cselekedetek nélkül megholt, meg kell cselekednünk az igét, néhányan ismeritek, hogy szeretetbe kell járni. Mégis régóta megbocsájtatlanságban vagytok. Ó, egy kis megbocsájtatlanság. Ó, egy kis nézeteltérés. Ó, nem baj, nem szeretem a vejem, se a mennyem, se az anyósom. Lesz csak egy pici, de már bűnnek megnyitottad magad, fiam. Az nem egy pici, mert a bűn el tud fekélyesedni. Ó, csak egy kicsit, ez nem olyan nagy dolog. De a kis dolgoknál sül el minden. Figyeljetek, Isten azt mondja a hűségre például, hogy a hűséget Isten meg tudja jutalmazni. És azt mondja, aki kicsin hű, kicsin, ilyen kicsin hű, az sokra bizatik. Isten szellem, és Isten szellemi szinten tudjuk megérinteni, és szellemi szinten tud ő minket akár gyógyítani, ahogy az orvosok fizikális szinten gyógyítanak. Isten pedig a szellemi sikon adja a gyógyulást, szellemi sikon adja a kijelentést, szellemi sikon adja a bölcsességet, és egyáltalán mindent az életünkben. Tehát Isten maga a szellem, nem fizikális sikon. És nem fog itt megjelenni, és nem fog veled parolázni. Lehet, hogy fogod érezni a jelenlétét, de több fény nem kapunk addig, amíg nem járunk ennek a fényébe. Azon a szinten, ahol vagyunk. A szellemi dolgok nem olyan világosak még a számunkra, mert nem látjuk. A szellem világban van. Túl sokat vagyunk, néhányan. Túl sokat vagytok természetes, fizikális szinten. Valóságos közösségünk van az Atyával, ez a befejező lépés, a megváltás által. 1 Korintus 1.9. Hű az Isten, aki elhívott titeket az ő fiával,
a mi Urunk Jézus Krisztussal való közösségre. Tehát Jézussal való közösségbe vagyunk-e? És ezt örömbe kell, hogy tegyük. Én azt mondom, hogy nagyon nagy megtiszteltetés az Úrral való közösség. Azért ez csodálatos dolog, hogy az Úrral való közösségben lehetünk mi emberek. Közösség az Atyával, közösség a Fiúval és a Szent Szellemmel. Ez egy nagy megnyugvás az embernek. A legtöbb ember az Ördöggel van közösségben. És nekünk ez a csodálatos, tiszteletteljes közösségben hálálatos szívvel kell, hogy legyünk. Tehát nem természetes dolgoktól várjuk a győzelmet, mi a természet felettitől. Nagyon fontos a nyelvek imája ezért. A természetes szinten, ugye a fizikálisból a szellemi síkra lépünk, és ez nagyon jó dolog. Tehát kérlek benneteket, hogy tiszteljétek azt a megváltást, tiszteljétek Isten, aki elhívott benneteket az ő fiával, Jézussal való közösségre, és ezért örömbe kell legyen, bármilyen problémád is van, mert Isten veled van. És rendkívül fontos a név használata, hogy ismert fel. Isten meghatalmazást ad nekünk, hogy használjuk Jézus nevét, és ez Jézus nevére minden térnek meg kell hajolni, mennyeieknek, földieknek, föld alatt valóknak. Tehát Jézus nevére betegekre vetjük a kezeinket, amit kérünk az Atyától, az ő nevében megadja. Hatalmunk van tehát, és használjuk. Tehát el kell foglalni a helyünket ő benne, és a neve a miénk, és használjuk ezt. Tehát kérlek benneteket, nagyon sok minden lett volna még, amit tudnék mondani, akadályok, de amit mi kérünk, az ő nevében megadja nékünk. Használnunk kell. És meg kell tanulnod, hogy ebben a névben erős hatalom van, és a név a milyen. Csodálatos ez a kegyelem, hogyha megismerjük az igazságot, és szabaddá válunk. Az igazságot sehol máshol ne keressétek, csak ebben a csodálatos könyvben. Isten igéje az igazság. És ez megtalálható, ami keressük őt, ő is keres minket. Ő hű és igaz. Megbocsássa minden bűnönket, és meggyógyítja minden betegségünket. Tehát köszönjük Istennek az ő igényét, köszönjük azt a kegyelmet, amelyet kaptunk általa, és köszönjük, hogy növekedhetünk hitben. Mindannyian, tehát bármilyen problémád legyen, sokan féltek, sokan aggódtok, Isten pedig azt mondja nagyon sokszor a Szentírásban, úgy az Ó és az Új Szövetség, vagy ne félj. Isten nem a félelem szellemét adta, az erő, a szeretet, a józanság szellemét. És ne aggodalmaskodjatok. Isten békessége, amely minden értelmet felülhalad, megőrzi a szíveteket és a gondolataitokat a Krisztus Jézusban. Isten gondoskodik rólunk. Ma valamit adtam nektek, abból, ami bennem van. A hídből. És szeretném a fejlődnétek. Szeretném, ha egy magasabb szintre jönnétek. És ez csak rajtad múlik. Mert én nem tudok helyetted enni. Nem tudok helyetted hinni. Hiába imádkozok, ha te reszkedsz, vagy félsz. Ha aggódsz. Csak azt tudom tenni, hogy szólom az igét. Hogy gyere velem. Van, hogy megrekedünk egy úton. De igyekeznünk kell kijönni arról az útról, és be Isten útjára. Isten ma erre tanít minket, hogy ne féljünk. Ne féljünk. Milyen az örökség. És ez egy biztosíték, egy bizonyíték, az, hogy Jézus meghalt, hogy feltámadt, hogy az örökség a miénk. És vegyük birtokba. Ha hiszed a megváltást, akkor hinned kell a Szent Szellemmel való betöltekezést. Hinned kell, hogy bővölködsz, és hinnünk kell, hogy meggyógyulunk. Isten megengedte, hogy Jobbot is kikérje a sátán, hogy a hite által meg lett próbálva. Lehet, hogy mi is bizonyos szinteken meg vagyunk próbálva, akár az egészségünkben, akár az anyagiakban, akár miben. Nekünk ki kell tartanunk, akár a házasságunkban, akár a családi körülményünkben. Isten elvárja tőlünk, hogy megszentelődjünk, és egy magasabb szintre jussunk. És ehhez le kell vetnünk a hústestünket. És magasabb szintre úgy tudsz jutni, hogy az igét táplálod önmagadba. Ez a mi részünk, és így növekszünk hitbe. A mai tanítás erről szólt.
hogy növekedjünk és fejlődjünk. Lehet, hogy rossz dolgokon megyünk át, de valójában nem egy olyan rossz dolog ez átmenni bizonyos szinteken, hogy a hitünk még csillogóbb legyen, hogy Isten előtt még becsületesebben megálljunk, mint oly munkás, aki szégyent nem val, aki helyesen hasogassa az igazság beszédét, aki nem lép félre, aki egyenes úton marad, ezen az úton. Ezt várja Isten tőlünk, hogy a kicsi hűk legyünk, és aztán majd sokra fog bízni minket. Amen. Dicsőség Isten.